Ha? Nyam, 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 nyam. Ha? Ha? Hát ez úgy tűnik jobban ízlik, mint a barack. Ez nem jön úgy vissza. Na? Ham? Nyisd a vászad. Ham, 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 ham. Jaj, de fini! Jaj, de fini! Na? Ez nagyon fincsi! Mama kedvéért? Ham? Ham, ham, ham. Hűha! Hűha! Ham? Csinálsz anyának belőle estére csomagot? Mi? Igen. Hú, de finom. Na, apa, ilyet legközelebb bizony vehetsz nekem. Alma, kumpi, ez nagyon fog nekem menni. Ez nagyon-nagyon fog nekünk menni. Ha? Hű. Ham? Ham? Ham, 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 ham. Hopp, sokat rakott anya a kanára? Hűha! Hű! Az fincsi!